minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 27. részénél Poroszországgal, aki most már ugye a Szent Római Birodalomnak a nevét viseli. No, szóval itt vagyunk újra, végre valahára visszatértem, és folytatjuk a játékunkat. Hello, sziasztok, szervusz Kenya, szia. Hello, sziasztok. Szervusz Zsida, Mangófej, Lupoboss, hello, sziasztok. Üdv itt a Maja Gamesnél. Na hát van egy szép nagy technikai probléma. Tegnap este gondoltam, éjszaka, tehát hallani is a hangomon, hogy fáradt vagyok, mert kb. 3 órát aludtam összesen. Arra gondoltam, hogy ugye hétfőn volt 2 darab élő adás, és arra gondoltam, mondom, megnézem azt a 98%-os GDP hiányt, hogy mondom, hogy fogom tudni ezt kezelni. Köszi szépen. Köszi szépen, boss. Köszi. Szóval gondoltam ránézek. Volt egy miniatűr frissítés, stb. Mondom, jó, oké, tök jó. Mondom, jó, akkor nézzük meg. Amúgy is ment ugye a világbajnokság, na mondom, akkor közben azt hallgatom a háttérbe, azt akkor ránézek. Aha, elindítom a játékot, és befagy a játék. Na mondom, azt köszi szépen. És akárhogy csináltam, újra telepítettem a játékot, mentéseket csináltam ilyen pár napra rá, meg ilyesmi, ugye 1911 nyarán jártunk valahol ott a streambe, a 20, ugye 27-28, tehát ugye ez lett volna a 29. rész, Szóval meghibásodott a mentésem, hölgyek, urak, tehát a hétfői 2 adásom az úgy ment a kukába, mert amúgy meg nem tudnám folytatni magát a streamet, szóval visszatöltöttem így 1907-re, ahol ugye Kínában vagyunk éppen háborúba, aminek ugye elvileg semmi értelme, tehát azt valószínűleg be fogjuk zárni, szóval innen folytatjuk a streamet. Hogy kinek szurkolok? Hát igazából most megmondom őszintén, nagyon érdekel engem a zöldfokiaknak a játék, a nagy meglepetés csapat, szóval hát kíváncsi vagyok, hogy mit hoznak össze. Amúgy szeretem a jó focit, tehát nem teszek így különbséget, így, hogy ugye mi magyarok nem vagyunk kint, így a minőséget nézem igazából. De így konkrétan nincs, akinek szurkolnék. Na és ti, kinek szurkoltok? Kenya, például te? Na, közben nézzük meg, hogy hol tartunk itt a játékban, mert fogalmam nincs, hogy őszinte legyek. És egyszerűen tényleg nem tudom. Igen, ez így produktivitásban rosszabb lenne. Fölmenne az ára egy kicsit. Akkor menjél ezzel. Itt pedig... Akkor lejjebb megy mindennek az ára. Nem. Jó, akkor ezt úgy hagyjuk. Áj. Nagyon sajnálom, hogy ez így alakult, pedig nagyon szerettem volna folytatni, ugye ott már az oroszok is protektorátusaink voltak. Szóval, kár érte. Igazából kár érte, hogy ez így alakult sajnos. Az kell természetesen. Az is kell természetesen. Elvileg itt meg azt mondja, hogy olcsóbb lenne. Aha. Akkor lenne egy kicsit több acél. Jó, akkor ezzel mész. Ja, arra szükségünk van mindenféleképpen. Na, Kolumbia. Na, hát az tök jó. Hello, sziasztok újonnan érkezők, üdv itt a Maja Games csatornán. Hello, sziasztok. Na, közben nézzük át akkor, hogy hol tartunk arccal előre, mert őszinte leszek, már fogalmam nincs. Csű. És arra átállni, légy szíves. Drága lenne, úgy arra átállni. Azt mondja, aha, biztos, hogy nem. Így mentek. Mit tudnék kihozni ebből az egészből? Cukor.
Sziasztok, újonnan jövök. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Köszi. Jó, bárkinek bármi kérdése, kérlek tegyétek föl nekem chaten, figyelem a chatet is. Csak közben újra átnézem, hogy mik vannak itt az épületekkel, mert őszinte leszek, nem emlékszem már rá, mert már tegnap éjszaka berágtam. Ugye végignéztem végül ugye a portugál-horvát meccset. Érdekes egy meccs volt amúgy. Szerintem egy jó meccs volt. De így meg kevesebb liköröm lenne. Nekem meg likőrre szükségem van. És akkor kevesebb gabonám lenne. Jó. Már likőrre létszik. Úgy. Aha. Jó. Így mentek. Oké, te csak gabonával foglalkozol, az tök jó. És mindig el van állítódva. Mindig. Advisor természetesen. Így van. Drága lenne a fabrik. Hülyéskedjél már. Ezt úgy hagyjuk. Természetesen a legkomolyabb technológiákkal megyünk a bányákba, tehát ott semmi nem spórolunk. Úgy vonatoztatás megy természetesen. Ez annyira nem izgat engem most jelenleg. Többit már talán, hogy jól beállítottuk. Talán. Telefon van az országban? Arra sem emlékszem. Jól emlékszem, Brandenburgba építettem, talán ha építettem. Itt tartunk már, hogy itt már van. Hát nem emlékszem. Szervusz András, Zoltán Jakab, szia! Hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Gameszen. Ez a játék miről is szól, András? Ez a Victoria 3 ugye a Paradox gyártásától a 19. századi iparosodás korát dolgozza föl maga a játék. Kossuthék idejében vagyunk, hogyha így tetszik. Ugye ekkoriban megy még Afrikáért és ugye Ausztrália, Óceánia, tehát itt Indokínának még a gyarmatosítása, Afrikáért megy még a verseny, szóval ezt a 100 évet dolgozza föl, 1836-tól 1936-ig a játék, majd ugye utána vált, tehát jön a következő játéka, ugye a Hói 4, ahogy már Zoltán is közben említette. Szóval így folytatódik a játék. Iparosodáskora, tehát 60-70%-ban gazdasági játékról beszélünk. Szerbusz Géza, szia! Tehát gazdasági játékról beszélünk, de ez is imperialista tud lenni. Ugye én World Conquest-et tűztem ki célul, szóval hát most jelenleg itt tartunk, mert nagyjából ennyit tudok így mondani, hogyha ismered a Paradox játékokat, gazdaságilag talán ez az egyik legnehezebb játéka a Paradoxnak amúgy. Hát igen, Zoltán, azt így nem mondanám azt, hogy Pepitába ugyanez, mert a gazdasági motorja ezerszer durvább a Hói 4-hez képest a Victoria 3-nak, de ez csak az én véleményem. Igen, poroszokkal vagyok, igen. Csak azóta már Szent Római Birodalom lettünk. Tehát azt tudom nektek mondani, hogy nagyon leginkább a Hói 4-hez lehetne hasonlítani, nagyjából ugyanazzal a motorral dolgozik amúgy a két játék, de mondom, a gazdasága sokkal mélyre menőbb magának ennek a Victoria 3 játéknak. Jó, minden újonnan érkezőnek is mondom, hogy ha szeretitek ezeket a játékokat, szeretitek a stratégia játékokat, a Paradox játékokat, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, ajánlom figyelmetekbe amúgy a porosz kampányomat, rengeteg mindent elmagyarázok a játékból, rengeteg sorton van, ami direkt oktató jelleggel készült, tehát hogyha esetleg nem értitek úgy a játékot, jobb jóba kim van a link, nem kattintható sajnos, mert még kezdő tartalomgyártó vagyok,
de hogyha ennyivel is támogatnátok tényleg egy kezdő tartalomgyártót, akkor azt nagyon szépen megköszönöm. Köszönöm szépen. András kérdése közben, és itt történelmhűnek kell maradni, hogy azt csinálsz, amit jónak látsz. De lényegében azt csinálsz, amit jónak látsz, a történelmi események nagyjából abban az időszakban megtörténnek, tehát a magyarokkal is le lehet játszani az 1848-as forradalom és szabadságharcot. A Sokotói kampányom, ami fönn van a Youtube-on, az például, ha jól emlékszem, akkor az első 2 évben lázadtak föl a magyarok. Tehát már a játék kezdete után 2 évvel már független nemzet voltak. Tehát azt tudom mondani, hogy el lehet térni, bőven el lehet térni. A Paradox játékoknak ez a szépsége, hogy Paradox leülsz ugyanahoz a nemzethez akár, és 600 féleképpen végig lehet játszani. Kijátszhatatlan játékokról beszélünk. Én nagyon-nagyon csípem és szeretem a Paradox gyártású játékokat. Szerbusz Csuka, szia, üdv itt a Maja Gamesnél. Rendben van, Kenya. Rendben. Köszi, hogy itt vagy. Titok Citrom, szerbusz, szia, üdv újra itt. Kit nem köszöntöttem még közbe? Lássuk csak, játszani akarok, szerbusz, Cyborg, Csuka, Mangófej. Sziasztok. No, mit akartam? Rádió után kutatni, ugye? Rádió után kutatok, de elvileg akkor nekem van telefonom. Van telefon. Jó. Akkor... Mi lenne, ha így mennénk? Aha. Ez még mindig kevés. Jó. Login campek természetesen a legkomolyabb mindennel is fognak működni, mert arra muszáj ráállnunk mindenféleképpen, nagyon durván. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Szia! Oszmánok? Most már török köztársaság van náluk. Mondjuk azért nagyjából megtartották az oszmán vonalat. De jelenleg ennyit. Kész. Majd itt ezt az erdélyt itt rendbe vágjuk, mert már többen is kérték tőlem. Ezt az erdélyi kérdést rendbe vágjuk. Szóval ezzel nem lesz probléma. Ó, India meg Perzsiát üti. Nézzenek. Wow. Szóval, hát igen. Jelenleg így ennyi. Szerbusz Patrik, szia! Na, szóval itt tartunk. Így a nagy World Conquest-be 1907. február 14-én most elmerem indítani a játékot, és nagyon-nagyon bízom benne, hogy nem fog kifagyni ez is, mert már éjszaka megnéztem, elvileg működik, mert ha ez így fog történni, én nem tudom, mit csinálni. Mert így is elbuktam. Fogalmam nincs mennyi. Ja, 4 évet. 4 évet buktam el a játékból. Jó, ezt a törvényt éppen bevezetjük, egy kicsit jobbak legyünk. Na és akkor lássuk. Induljon a játék. Közben itt van egy hőbörgés, amit le kell verni. Mi van a franciákkal? Mert a franciákkal arra emlékszem, hogy én őket már nagyon szerettem volna. 32 hónap múlva tudok velük újra bohóckodni. Egy biztos, ezt lejjebb veszem. Mert már nem tudok gyarmatosítani, és nem is kell. Ja, hogy így volt a kérdés, hát szóljatok, ha kell felsorolom, persze. Tehát szóljatok. Ja, a briteket azokat már csak sakba tartom. Őket már csak sakba tartom, tehát hogyha itt jönnek itt majd ugye a pária státusz miatt, mert ugye kimaxoltuk az infamit, 1000 fölé nem lehet menni. Jó, ezt már tapasztaltuk, tehát kimaxoltuk, tehát a világ gyűlöl minket itt jelenleg a játékba. Szóval, hát igen. Tehát itt már csak azért foglaltam bele, hogy akkor a főváros egyből meglegyen, ezt akkor a Vorgolja elkezd leketyegni. Tervezek akár az oszmánokkal is menni, két Szicíliát, Dél-Olaszországot is már beígértem. Azt is, Hollandról is volt szó, Hollandiáról is. Szóval, igen. Tervezek mindenféleképpen így is, meg úgy is.
Szóval lesz, biztos, hogy lesz még végigjátszás. Ki? Hol vagy? Szórakozol itt velem? Menjél a szájá partra, hát azért küldtelek oda. Harcoljatok. Nézzenek oda. Na, semmi ellenállás nincsen, ne hülyéskedjél meg. Kiléptek a Powerblockba, az igen. Na mi újság van Moszkva? Veled. Azt tudom, hogy utálsz, azzal nincs gond. Engem az érdekel, hogy mikor leszel Minor Power. Igen, tudom, hogy hőbörgés van, tisztában vagyok vele. Hát azért, mert széthullott. András. Azért, mert széthullott. Sőt, az osztrákok már nem léteznek. Itt visszaállítottam a német-római a szent-római birodalmat. A HR-ét. Már visszaállítottam. Holy Roman Empire vagyunk. Tehát én már azt irányítom. A magyarok azok meg bábálamaim. Tehát bábálamom. Mint ahogy Dél-Olaszország, Bretagne, itt a Cornwalli hercegséget is megszereztem. Andalúziát bábállamként megcsináltam, hogy Ibériába is legyen behatásom. Ugye India is az enyém, elvettem a britektől. Igazából jóformán a teljes gyarmat, afrikai gyarmatok nagy része is az enyém. Kanada is az enyém. Belefoglaltam az Amcsikba, ugye North Carolinába, pont azért, hogy legyen megint egy ütközőzónám. A hollandokat is, a teljes Ausztrália is az enyém. A hollandokat is igazából elvesztették a teljes gyarmatbirodalmukat. Szóval ez azért van. Szerbusz, szerbusz. HHG István, Viktória 3 a Paradox gyártásától. Így van, titokcitrom. Történelem szerint is amúgy jó hű a játék. Van egy event az oszmánokban, a törököknél, ahol ugye ezt a modernizációs folyamatot képviselteti maga a játék, és szét tud hullani amúgy tényleg, hogyha nincs jól kezelve a dolog. Szervusz Lepcsod! Szia újra! Üdv újra itt! A oszmánok, igen, a törökökről beszéltem. Szerbusz Boton, szia! Nem, Steamről meg lehet venni. Jelenleg amúgy akciós a játék, ajánlom mindenki figyelmébe. Egész szép kedvezmények vannak most a nyári akcióban. Hói 4 1000%, hogy nem lesz. Ezt Discordral is kiírtam már, kim van amúgy a Discord linkem is és a YouTube, bocsánat, elérés, mert nem kattintható a link sajnos, jó, a biomba ott van. Tehát mindenkit, akit érdekel és szeretne támogatni egy kezdő tartalomgyártót, akkor megköszönöm, hogyha bekövettek és feliratkoztok, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Discordon is írtam már, megvan az oka, hogy miért. Tehát a Hoi 4-et bizisten, hogy nem fogok streamelni, tehát az felejtős. EU4-ed, az EU4-ből nekem a teljes mértékben az alapjáték van meg, a Victoria 3 van meg nekem full DLC-vel, a teljes mértékben csak az alapjáték van meg, de tervezek azzal is játszani, mert azt is nagyon szeretem, tehát lesz abból is majd, csak még el kell döntenem majd a porosz kampány után merre tovább. De szerintem lesz az is. Igen, és ha minden igaz, benne is vannak. Hogy ne szeretném a Crusader Kings 3, az is nagyon jó, és megvan az alapjáték, azt is megvettem. Abból is csak az alap van meg, semmi DLC nincs meg, de tervezek azzal is játszani, csak mondom, az a baj, hogy időszűkében, meg a sok kérések mellett még el kell döntenem, szerintem Discordon majd szavazásra fogom majd bocsátani, de úgy fogom eldönteni, hogy majd a porosz kampány után mi lesz a következő streamnek a témája. Vendel, szerbusz, szia! Üdv itt a Maja Gamesnél. No, közben itt a törvénynél természetesen kapunk rá 10 hogy a viharba ne? Na, 53 a 20-hoz. Most már nagyon remélem, hogy bevezetik. Mert itt meg közben nekem meg mindjárt föllázad mindenki is. Aztán lehet, hogy én most már itt az adózással elkezdhetnék valamit bohóckodni amúgy. Már mondjuk ez csak 200 000. Az mondjuk nem sok.
Akkor viszont hol vannak nekem iparosodott részeim? Nem ezt szeretném, ezt szeretném. Ha jól emlékszem, van olyan térképmód, ami valami iparosodottabb részt mutat. Stétek. Aha. Hát ebből sok mindent nem tudok meg. Jó, most muszáj leszek egyesével végignézni. Nem áll. Pullös. Mondjuk a pullösön akkor azt jelenti, hogy ott van gond. Jó, na akkor nézzünk meg egy decrease-t. Mondjuk bányák, nem ez kell manufaktúra. Aha, az már benn van. Itt meg a bányák vannak benn, értem. Jó, akkor muszáj leszek így nézni. 63 hesszébe. És veszi föl az embereket. Az mondjuk nem rossz. Akkor hesszébe. Közben figyelem a... Ó, nagyon szépen köszönöm a lájkokat, Kenya. Vagány vagy. Máhói 4-ből veterán vagy levsod? Na, örülök neki. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Üdv itt a Maja Games-nél. Igen, őszinte leszek, a török történelemben azért annyira nem vagyok otthon, de, de a játék amúgy nagyon jól bemutatja, benne vannak a történelmi személyek amúgy a játékban. Szia, szia! Szia, örülök, hogy itt vagy, szerbusz. Igen, kiírtam Discordra is. Szóval ma itt leszünk egy kicsikét. Jó, akkor mi lenne, hogyha Westfáliába is én ezt ledobnám, mint manufaktúra. Bár mondjuk Westfáliával manufaktúrának számít? Igen, nagyon jó. Annak örülök. Meg is ugrott egy kicsit elvileg. Jó. De azt még majd csinálnom kell. Jó. Oroszok, mi újság? Major Power. Amint Minor Power lesz Oroszország, nekik is megyünk. Nem húzzuk, toljuk, vonjuk a dolgokat. Ó, dél-olaszok migrálnak befele hozzánk. Nézzenek oda. Köszöntelek titeket. Ibóiak. Ja, tényleg ti meg lázadni fogtok. De örülök nektek. Jó. Kanált, azt most én kiveszem. Úgy köszönöm. Most az engem nem érdekel. Közben nézem a csetet. Olvasgatok közben. Igen, a törököknek nagy haditengerészete volt, vetekedett akkoriban a britekével amúgy. Az igen, Botond. Nagyon vagány vagy, köszi szépen, és mindenkinek köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, ha megosztjátok az élőadást, hogy lássa a TikTok, hogy itt vagyunk a majások, itt vannak, itt a Maja Games, hát ha mást is találunk, akit érdekelne amúgy a téma. Szóval nagyon szépen köszönök mindent, az, hogy egyáltalán érdeklődtök, és hogy itt vagytok velem, és hogy együtt játszhatunk. Várjatok, mert közben elfelejtettem olvasni, még jó, hogy azt mondtam, hogy olvasok. Csak az a baj, hogy mindig le kell kattintanom, mert így akkor meg elmegy állandóan össze-vissza a játék, mert ugye dupla monitorról csinálom, tehát így muszáj ők lekattintani, és akkor így ezt látjátok addig. Az igen, Botond. Tehát van olyan ország, akit szintén player irányít, lehet multizni benne, de jelenleg ugye ez most egy személyként van elindítva ez a játék. De lehet benne multizni természetesen. Botont. Japán történet jobban vágom, mint a magyart. Na, az szép, Ádám, az szép. Ötyike, szervusz, szia, üdvözöllek. Szia, valamikor kipróbálod. Légy a Robloxba a VV1 Conquer játékot. VV1 Conquer játékot.
Lehet akár multiplayer nézőkkel, van ilyen verzió is. Attarattaratata, Robloxba VV egy Conquer játék, kipróbálom majd. Kérlek szépen, Pötyike, írj már rám légy szíves, hogyha még nem követtük be egymást, írj már rám légy szíves privátba, hogy ne felejtsem el. Mert az a baj, hogy a vége mindig az, hogy elfelejtem. Hagyj kérjelek már meg rá, kérlek. Írd meg nekem, és valamikor, amikor lesz egy kis időm, akkor ránézek, jó? És akkor ha kell, akkor akár ott meg is beszéljük, hogy mi a kérdés, vagy ilyesmi, jó? Nagyon szépen köszönöm. Tudod, majd igen, multi az akár lehet, de miután ezt után, aha. Hatitok citrom, most jó rámentél a török történelemre. Lehet, hogy arról, nem tudom, ezért is kértem, hogy mert most így hirtelen én nem ismerem a játékot. Az igen, az szép. Na hát akkor nagyon benne vagy a töribe. Tiszteletre méltó dolog. És mik lázadnak? Ők lázadnak. Dehogy kaptok, senki nem kap tőlem semmit. Adjatok. Itt meg ti, kedves hadseregem, ti miért nem? Miért? Ott van annyi hajóm, mint a görcs. Miért megy le az organizáció? Azért, mert tengerről szálltok, gondolom. De nem is értem. Amúgy még a logikát se értem. Amúgy, hogy miért. Ó, Istenem, hogy nem lehet rákattintani. Na. Figyelj csak. Mi bajod van? Bőven elbírsz egy csomó katonát. Igen. Igen. Nem értem. Nem értem, hogy miért megy lefele. Fegyvergyártásban rosszul állunk. Mi a baj? Ne. Egyáltalán. A többi dologgal lenne gond. Jó, ezeket a hiányokat elvileg lassan orvosoljuk. Értem. Akkor így mindent értek, citrom. Ebből vizsgáztam júni 11-én, akkor voltam. Na, gratulálok hozzá. Akkor ez egy szép vizsga volt. És sok sikert kívánok a következő évhez is. Senki nem kap autonómiát, hagyjatok békén. Chance XTXL, szervusz, szia! Utolsó szó után egy követ tudom elmondani szívesen. Nyugodtan, csapassad. Csapassad, én szívesen válaszolok, olvasgatok. Nincs ezzel gond. Hogy pörögjön közbe a chat, én ennek csak örülök, hogyha találunk témát közösbe. Hello, sziasztok újonnan érkezők. Olajat találtunk. Juhú! Na, építőiparom szépen lassan felhúzza a dolgokat. Befektetők is jól nyomják a dolgokat. Senki nem kap semmit. Jó, ott a flotta hazajön. Itt van még... Ja nem, az az flottám. Jó, oké. Kínaiak azok most engem jelenleg nem érde. Hoppá! Minor powerek lettek az oroszok. Hopika! Hopika. Tiszteletem Oroszország, mi újság? Mi lenne, ha protektorátusommá válná? Portugália elvileg jön, svédek jönnek. Na, beszélgessünk csak egy kicsikét. Oroszország, hogy ez hogy működik. Ó, én ezt a 92... Mi? Fejlesz már föl, telibe, komolyan. Úgy, mehetsz oda. Na, akkor ezt Oroszországgal elkezdjük megbeszélni. Újra tárgyaljuk a dolgainkat vele. Hol van? Ti nagyon hőbörögtök. Ebből baj lesz. Mit akartok?
Ebből baj lesz. 253 000 katona az a csúnya. Amúgy. Szerbusz, hogy kell mondani a nevet? Kérlek, áruld el nekem. Örülök, hogy itt vagy amúgy. No, közben hol tartok arccal előre? Ja, Oroszországot éppen egy kicsikét azt mondjuk neki, hogy léci. Vess, legyél a mi kis protektorátusunk. 21 buildinget. Na. Hogy kérek tőled egy valapénzt, Oroszország. Úgy az összeset, amit tudsz adni. És én azt mondom, hogy ez Prime. Bár lehet, hogy nem kellett volna Prime-ra rakni. Na mindegy, nem baj. De ezt is Prime-ra rakjuk. Kapsz egy Humiliation-t is, mert méne. Aztán meglátjuk, hogy mit szeretnél. Na, baltiki lázadásnak végre valahára. Na, akkor te pedig, ja, hogy te meg pont odamész. Nagyon jó. Na, ennek örülök. Ukrajnával van háború. Jó. Ez micsoda, milyen event? Bádenbe... Ó, jaj. De én azt nem szeretném. Legyen így. Vezessétek be a törvényt. Hát miért vezetnétek be? Komolyan mondom. Tessék. Nevetséges. Ki az, mi az? India? Adjál butaságoddal, jó? Kösz. Felejtsél. Na, ezt a 110 000 embert szeretném ide átvezényelni. 5. flotta van itt. Igazából teljesen mindegy, ezzel is átvezethetjük. Ó! Nektek nincs vezéretek, na ezt mindjárt orvosoljuk. Akkor az 5-kel. Kedvesek. Ez meg itt Power. Vagy Steam Turbina. 5 évre Power. Legyen 5 évre Power. Ez egy jó dolog. De örülök nektek tényleg, hogy itt vagytok. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Akkor sant. Ezek szerint. Ja, nincs ezzel gond, én nem bánom, csak hogy... Úgy, ahogy leírod. Sant. Mustafa, Muhad. Az igen. Titok citromozán, nyomja ám a töröktörit. Jó van, Ádám, köszi, hogy benéztél. Jaj, most meg így megy el a játék. És utána az Oszmán Republik. Köszi, Boton, tényleg nagy vagy, köszi. Meg mindenki. Hé, András, szerbusz, szia, üdv újra itt a Maja Games-nél. Kiegyezhetünk a sancban. Az neked megfelelő? Magyarország egyesítésével mi a terv? Lesz, csak most éppen Oroszország az szeretném, hogyha protektorátusom lenne. Akkor inkább sanci. Tronkotró, szervusz, szia! Örülök, hogy itt vagy újra. Akkor inkább sanci. Jó, oké. Ha neked megfelel, nekem is. És megpróbálom az agyamba égetni, hogy sancinak kell akkor mondani. Hopp, már csak 800 000, hála az égnek. Gondolom már lementek a... Aha, már az építkezés nagyja lement, jó. Az egy jó dolog. Na ide átdobunk még egy hadsereget. Jó, itt közben mennek a hőbörgések.
Ezt meg mi lenne, ha elnyomnánk? Kösz. Ibolyakat nem fogom tudni elnyomni, az biztos. Utána meg ebbe valamit ki kell találnom. Protect Trade. Az jó, akkor átállok el arra, hát ha akkor utána a szocialisták végre megnyugodnak egy kicsit itt a játékba. ...1850-be ki volt a szurtán. Tessék, titok citrom. Na, Construction Sector plusz 15%-kal többet nyom. Végre pihenhetek. 1850-be. Jó. Ja, hogy odaépítsek föl ilyet? Jó, majd fölépítek. Na. Jó, rádiókat még mindig kutatjuk, de telefonunk még mindig nincs. Na, közben. Kedves Oroszország, mi lenne, hogyha területileg is egy kicsit megnyírbálnálak, és azt mondanám... Te ki vagy? Te Finnország vagy? Magyarok, dánok... Mit van? Aha. Akkor visszább kell menni. Na lássuk. Higgyétek el, adjátok meg magatokat oroszok, jobban jártok. Nekem elhihetitek. Itt van Fast. Ezt kerestem. Akkor kérem... Először nem is azt. Mi lenne egy kicsit még itt keleten megnyírbálnánk az oroszokat? A tengeri rész kéne. Ügyelek közbe. Szervusz Máté! Én a dinasztia sas szeme. Szia, szia! De örülök, hogy újra itt vagy. Szia, szia! Várjatok, most lemaradtam. Abdul Mesid. Na, akkor jó. Akkor jó. Na, közbe visszatérve. Nyírbáljuk egy kicsit. Igazából nyírbáljam őket. Hát csak azért, hogy csak egy picit legyenek gyengébbek, mert méne. Hopp, ott van Amur. Hopp, Amurt azt szépen ideadod. Végre valahára elérem Amurt. Mi érdekel, se az urál, se semmi. Aha. Az ott már jobban érdekel. Kicsit megetetjük az itteni papetünket. Kapcsatka. Nyugjakucot is megkaphatod. És hol van? Itt van. Azt is megkaphatod. Na kíváncsi vagyok oroszok, hogy visszaléptek-e? Nem érdekel, az se érdekel.
Csatkát is add át. Jó. És akkor mi lenne akkor, hogyha még etetnénk tovább? Érdekes se az urás, se semmi. Volt két japán terület talán. Be. De nem azok meg akkor hőbörögni fognak, az úgy nem jó, nem fog tudni oda menni. Bár mondjuk, de lehet. A rosszoknak megmaradjon ott az a pici. Hát, jó az úgy. Na, mit tudok még belerakni? Aztán lehet itt aztán egy csomó országot felszabadítani. Tungus, az igen. Kovács Attila, szia! Szia, örülök, hogy itt vagy te is. Szervusz, szia! Azt a mindenségét, 12 000 like, nagyon szépen köszönöm. Nagyon nagyok vagytok, örülök, hogy itt vagytok. 1910-ben ki volt a szultán, vagy uralkodó, vagy nem tudom ki. Törökországba titok citrom. Nem vagyok egy ideig erre, gazdasági válságra és Maxim Femire térek vissza. Jó van, Máté, oké. Oké, köszi. Ja, lehet, hogy lelépett. Előfordulhat. Csak egyszer 8 fele sajnos én se tudok odafigyelni. Na jó van. Szerintem egyelőre ennyi elég. Aztán majd meglátjuk, hogy Oroszország mit válaszol. Figyelj már! Téged oda küldtelek azért. Azért. Itt van citrom. Bizony, már 13, bizonyám. Értem. Rettés a terület Üzbegisztánnál. Itt erre gondolsz? Az szerintem csak egy ilyen rajzolás, ilyen nagy tartományi rajzolás, ha erre gondolsz. Patrik. Az a sárga-kék? Várjál, sárga-kék. Várjatok, belőlem magam Üzbegisztánra. Sárga-kék. Ez? Vagy mi? És köztem nem vágom. Hirtelen nem tudom, hol van Üzbegisztán, az a bajom. Na. Szóval. Az Kazahsztán, oké? Ez? Ő rajta vagyok? Ez az. Miért ilyen recés? Hát passz. Hogy őszinte legyek. Szerintem az csak maga a tartományi rajzolás. Hogy egy tartomány, 2, 3, és az is előfordul, de nem, ez egy tartománynak számít, tehát nincs szét tagozódva, hogy itt megfelezve vagy több részre. Hát, így van rajzolva a tartomány. Nem az. Értem, Patrik. A csempe minta. Nem tudom. Ja, várjatok, lehet, hogy tudom, azért, mert visszavettem a grafikát. Médiumon van most. És a shadderelésem is médiumon van, ugye tegnap éjszaka a mentést próbáltam valahogy megmenteni, újra shaddereltem az egészet, újra telepítettem a játékot, de nem tudtam megmenteni ugye a 4 évvel utáni mentést, szóval lehet, hogy az még azért. Na, oroszok. Biztos nem gondoljátok meg magatokat? Nem, mert ugye ezt beraktam. Full követelésre.
Tudjátok mit? Amúgy én is megyek. Ezért is, ezért is, ezért is. És ezért is, és ezért is. Tessék! Én mindent követem. Kedves Oroszország, közben levertünk egy lázadást, ahol ott se voltunk. Jó, eszkalálódik a dolog. Innentől kezdve ki fog törni a háború. Most ez komoly, hogy még mindig nem vezetitek be? Ne szórakozzatok már velem komolyan, mert itt ezek meg közben föllázadnak. Nevetséges. Hány? Na, kitört az orosz háború 1907. szeptember 17-ével, ami azt jelenti, hogy ennek a hadseregnek mindjárt meg is mondjuk, hogy legyetek kedvesek a fővárost mindjárt egyből hirtelen bevenni. Szóval lehet haladni. Itt meg... Mi? Ki? Kik ezek? Mik ezek? Mi ez? Mindegy. Nem tudom, mi ez? Ki ez? Ugye Krakkó, Lengyelország. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Őt vitt a Maja Games csatornán. Hát, szegény oroszokon úgy érzem, hogy át fogunk gyalogolni. Jó, kicsit rendbe vágjuk itt a dolgokat. Kinek nem tetszik az én uralkodásom? Jó, mondjuk Párizszel javítjuk akkor a kapcsolatot, mert miért ne? Wow! Wow! Az orosz főváros az már el is esett. Nagyon jó. Jó, én meg akkor most Kínával én nagyban háborúzgatok. Szóval én most nagyon jól el vagyok. Csak úgy pianóba. Építenem kéne valamit. Mit építsek? Mondjuk egy ilyet. Oda egy 5-öt. Egy 10-et. Na, Bratiburgba. Hogy toljon. Az Európa 3 sötömeg az Age of Conflict. Elvileg azok is jó játékok. Az szép. Kitartást a polcokhoz, Máté. Hát az előfordulhat, hogy maradt volna akkor a szultán, akkoriba. Ugye a krakói kommunista... Iszarrai... Mi van? Ja, itt van izébe. Tripolitániába lázadás. Jó, hát hőbörögjetek, mint bármi. Na, ez mi? Új Nightbook. Aha. Aha. Hát... ezt szeretném. Szeretem a lojalistákat, csak úgyse lesznek belőle. Mert tökes ide, hogy legyen. Na? Kedveskéim, Mizu. Neked miért csökken az organizációd? Ja, tényleg itt meg valamelyik hajóknak nincs. Already? Aha. Ja, hogy te már kim vagy. Jó, oké, akkor... Hát, mit tudom én. Legyél te. Várom is én. Jó lesz te. És akkor te neked mennyi? Még kell neki adni egy kis rangot. Még egyet. Még egyet. Úgy. Jó. De Oroszországnak esélye nincs.
Nagyon remélem, hogy nem kell végig gyalogolnom egész Oroszországon. Igen, szeretném, hogyha az menne ott fölfele, de sürgősen. Jó. Jó. Közepesre fölveszem az adókat. Nem szeretem látni a mínuszt, megmondom őszintén. Victoria 3 játék. Nem pénzes, Steamen most akciós jelenleg a játék. Hasbin, Victoria 3. Biztos, hogy nem moszkítók. Jó, itt közben megnyertük ezt a lázadást. Au! Erre közben meg nem figyeltem. Hűha, ebből baj lesz. Át kéne raknom katonákat. Itt nincs katonám. Ezt itt mobilizáljuk. Ez így még mindig nem jó. Egy, két, négy. Úgy. Eszébe rakunk akkor, mit tudom én. 2, bőven elég. De egyet. Ide egyet. Jó, egyelőre. És bevezettük végre a harmadik szintű törvényt, ugye ez a... Na, tudjátok, de egyszer nem tudom kimondani. Tehát, hogy most már egy fokkal jobban fogadunk el más kultúrákat, és nem csak ugye a ténylegesen nemzeti kultúrára vagyunk rákattanva. Na, de ez így 1908-ra összejött, szóval amúgy tök jó. És amúgy a multikultúrára 38 a 61-hez. De jó az is amúgy. Jó, ti hőbörögtök. Na, viszont ti hőbörögtök, és nagyon nem szeretném, hogy lázadozzatok. Szóval mi lenne akkor, hogyha én átállnék protekcionizmusra, tessék. Free trade-ről protekcionizmusra. Úgy, koncesszióra jutok. És nagyon jó, meg is fogjuk a lázadást. Igen! Nagyon jó. Ezt visszavettük. Nagyon jó. Jó. Jó, egyelőre jók vagyunk. Jó van, ennek örülök viszont. Miért? Miért? Miért csökken? Hogy a... Jó, akkor te itt ezzel a kis pici 25-össel ugorját ide, légy szíves. Itt ezt a lázadást, ezt el kell intéznünk mindenféleképpen. Jó, a szocialista mozgalomnak vége. Nagyon jó. Na, kivel lehet még beszélgetni? Jó, hát veletek nem beszélgetek. Hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó. Mentek egyet, srácok. Mentek. Jó, rá fogok szokni arra, hogy maximum évente menteni fogok. Starboost Bence, kalapos! Szia! Örülök, hogy itt vagy. Szia! Na, közbementettem egyet. Itt mi újság van? Miért álljak én vissza a rosszabb adózásra? Privát kérni nem kell. De nem vagytok normálisak. De dehogy állok én vissza? Biztos, hogy nem. Az sem. Hagyjatok engem békére hülyeségetekkel. És... jönnek a választások. Hoppá. Hát akkor javítsuk.
a dánokkal a kapcsolatot, mert miért ne? Na, kedves Oroszország, nem adott föl? Embargóznak a spanyolok. Figyelj, ezt én is tudom, csak most nincs rá pontom, de amúgy nekem is megy, csak szólok. Úgy szerintem nagyobb hadsereget nem is kell fenntartanom jelenleg. Ó. Ó, de ez polgárháború. Tudomásom szerint. Én legalábbis úgy tudom. Ezzel nem kell szerintem foglalkoznom. Ha minden igaz. Jó, visszacsökkent 2-esre azért, akkor kolóniás dolog, és akkor megy vissza 1-esre, majd a végén majd eltöröljük. Hát örülök, hogy itt voltál, Kenya. Nézd be majd legközelebb is. Itt leszek most nagyjából délután 3-ig. Óhó, hát kitisztel meg engem a jelenlétével. LBH Games Channel, Dragunov, szervusz. Szia. De örülök, hogy itt vagy, jó barátom. És nagy Fortnite-os szó, hogyha valaki szereti a Fortnite-ot és a lövöldét, ajánlom figyelmébe az ő csatornáját is amúgy. Úgy legyen. Várlak vissza, Kenya. YouTube-on annyi van fönn, András, mint a görcs. Ajánlom figyelmetbe a porosz kampányt, mindenféleképpen. És mert rengeteg mindent elmagyarázok a játékba. Vannak short videók is kin, tehát ha megteszed nekem, hogy fel is iratkozol be a YouTube csatornámra, és ezzel támogatva egy kezdő tartalomgyártót, azt nagyon-nagyon szépen megköszönöm. A Games Channel, nagyon szépen köszönöm a szívlejengent, köszi. Marokkó oldalára állt Olaszország. Jó, hát itt bohóckodjatok, ez engem roppantul nem érdekel, hogy őszinte legyek. Na, és hogyha én most oda átrakom. Igen, ezt tisztában vagyok vele, hogy ez így történt. Hova mész, hajó? Figyelj csak. Mi lenne, hogyha egy blokkádot nyomnál ide? Úgy kösz. Neked sincs izéd? Embered? Tessék. És az viszi? Jó, elbírja, pont elbírja, nagyon jó. Neked megy fölfele? Megy, nagyon helyes. Akkor így ide szépen kijövünk. Úgy. Nagyon jó. Jó van, rendben, Bence. Előfordulhat, hogy majd lassacskán zárom majd a streamet is, de úgyis újra fogom indítani, mert tudjátok, mindig így van. Big White, szia! Köszönöm szépen a szívlejengemt. Köszönöm a hullámtűt. Mindent köszönök. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Várjatok meg, közben olvasom a csetet is. Jó, még egyszer mondom. LBA Games Channel, hogyha rálestek TikTokon, aki szereti a Fortnite-ot, a nagy lövöldést, szóval nagy átalakulások vannak. Ajánlom figyelmetekbe az ő csatornáját is. Na, jó van, Citrom. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, hogy benéztél. Köszi szépen. Jó játékot neked is. Oké. No, elvileg mindenkinek válaszoltam mindent is. Na szóval, üssük az oroszokat tovább, de ahogy látom, gyakorlatilag semmi ellenállása nincs Oroszországnak. Kedves oroszok, beszélgessünk már, de szerintem tök fölösleges. Úgy kérek mindent, az kész. Mit szólsz? Semmi nagy dolog, csak mindent. Ennyi. Na, mit szólsz? Még 1000? Jó van, már meg fogjuk mi ezt beszélni, hidd el nekem. Építenem kéne elektromos műveket, de saját magamhoz. És azt mondja, hogy Hesszébe. Wow. Itt meg már van 11. Wow. Az igen. Ide is épül. Ha mondjuk mennyit fogyaszt? Tehát akkor mondjuk egy 5-öt, 5x2, 10, azt elvileg pont elbírja Hesse. Jó, akkor ide egy 5-öt. Ide meg lehet sokat. És melyik volt az?
Böhmen. Na, légy szíves, ezt úgy hanyagoljuk. Na, építkezzünk, meg kellenek itt nekünk a nagyon jó telefonok. Na, még egyszer. A fülét. Na, még egyszer. Na, szóval. Azt mondja, Böhmenben jó lenne, de én azt mondom, hogy ide szeretnék. Puk. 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 Úgy egy 5-5. Jó lesz az úgy. Jó, és akkor már shipyardot is. De azt viszont kimaxoljuk. Így, és akkor utána viszont nekiállunk a fagyártásnak is brutálisan. Mert azt nagyon szeretném, hogyha jó lenne. Jó, jó, jó. Egyelőre jó. Oké. Jaj, hát kérlek. Ez a minimum. Ez a minimum. Dragunov, ez a minimum. Roljamál! Szia! Üdv itt a Maja Games-en. Kit nem köszöntöttem még? Squishy! Szia! Tudom, hogy már te is itt voltál. Emlékszem. Szia! Üdv újra itt a Maja Games-nél. Na, mi van a választásokkal? Konzervatív párt. Mi lenne, hogyha most egy kicsit ti mennétek előrébb? Oroszok, még mindig nem beszéljük meg a dolgokat? Én nagyon szívesen végig rongyolok az országon, csak nem hiszem, hogy annak van túl sok értelme. Elvileg itt meg, hogyha én ezt elbukom. Jó van, ne szeressék akkor az uralkodót, a császárt. Akkor ne szeressék annyira. Egyen meg őket. És ez is megint mozgolódnak. Miért mozgolódnak? Kivel lehet Jó, veled biztos, hogy nem beszélgetünk. Az igen. Esélye nincs Oroszországnak. Esélye nincs. Az igen. Hát azt szomorúan látom, hallom. Dragunov. Francia lázadás közben. Na, jó van. Bízom benne, hogy visszatérsz a régi menetrenddel. Na, kanadai liberálisok is fellázadtak, de mi azzal igazából nem foglalkozunk. Na, hogy állnak a választások? Itt az 1908. április 13-ai választások, még 100 nap van vissza, és azt mondja, hogy jelenleg a Progress Párt fog nyerni. Nem feltétlen baj. Jó, legyen így. Na, bármi háború, ilyesmi. Ennyi, gyalogolunk végig és kész. Tehát, hogy ahogy látom, ellenállása semmi. Oroszok, ennek értelme nincs ennek az egész háborúnak. Szerintem ezt így, ahogy van, feladhatjátok. Higgyétek el nekem. Jó, ezt itt elbukjuk, Kanada liberális lesz. Az minket annyira nem izgat. No, el vagyok szíven. Victoria 3. Nem Európa 3, hanem Victoria 3. A Paradox gyártásától. Szia, Noel. Jó, minden újonnan érkező. Semmi gond. Minden újonnan érkezőnek mondom, hogyha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a Paradox játékokat, vagy csak mert egyszerűséggel tetszik, amit láttok, és bejön nektek a bárhangom, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok föl a YouTube csatornámra. 2 sorozat már fönn van, a porosz kampányt mindenféleképpen ajánlom figyelmetekbe, mert oktató jelleggel megy a nagyja igazából. Szóval short videóimat is, mindent is. Nagyon szépen köszönöm, ha ennyivel is támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót. Nagyon szépen köszönöm. Na és nagyon szépen köszönöm az ajándékokat is. Legyél népszerűtől, Big White-tól, meg a szívlej, meg a mindent. Meg a mindent. Mindent. Az, hogy itt vagytok és érdeklődést mutattok a dolog iránt. Már annak is nagyon-nagyon örülök. A poroszokkal való játékot, hát ugye hetente vagyok, vagy mikor kezdtem el, hát a poroszokkal
hát ugye most játszok először, hát nem tudom, egy hónapja csinálom, mert ugye család munka mellett azért nincs feltétlen sok időm játszani, szóval azért nehéz összehangolnom, hogy streamelni is tudjak, ugye akkor folytatom a játékot, amikor streamelek. Szóval kb. Egy hónapja szerintem úgy satszolom. Ezzel semmi gond, Bence. Én tudom nagyon jó, hogy neked az Age of History 2 jön be nagyon. Nagyon szépen köszönöm. Jól mondom a nevet? Squishy? Talán? Jól mondom? És Bence, ez most mit jelent? Akkor te most már nem foglak téged itt látni köztünk? Nem fogsz velem itt beszélgetni? Ott, hogy Twitchen? Egyelőre még idegenkedek a többi. Ja, jó van, megnyugodtam. Megnyugodtam, Bence, megnyugodtam. Jó van, ennek nagyon örülök. Na, mizó? Na, még egy háború. Ja, az igbóiak, igen. Természetesen ugye háború hátán, tehát ugye nincs nyugvás. Na, ti ezt intézzétek el, ezt a lázadást, légy szíves. Támadásba vagytok, nagyon jó. Ti meg igazából hazamehettek, lényegtelen. Csináltok. Visszatérve, hasonló tartó, segítsetek neki. De ha megosztjátok az élőadást, nekem az is tökéletes. Én annak örülök tényleg, hogy itt vagytok. Nagyon szépen köszönöm. Ahogy Twitch-en streameljek visszatérve. Megmondom őszintén, óckodok. A TikTokkal most az utóbbi időben van bajom. Óckodok megint egy új platformra váltani. Most mindenféleképpen a porosz kampányt azt már ezzel fogom lenyomni. Tehát itt most már nem variálok ezen semmit. 10%, jó. Mit akarok bevezetni? Ja, még mindig a protekcionizmust. Ti meg higgadjatok már le, ne hőbörögjetek itt állandóan nekem. Dehogy adok lóvét, adjatok már. Úgy. Senkinek nem adok pénzt. Brazilok rivalizálnak vele. Hát jó van. Figyelj, ilyet én is tudok. Nézd csak. Tessék. Ó, és akkor így lett pontom. Hol vagytok, spanyolok? Ti is minor powerek vagytok. Jaj, szegénykéim. Mi lenne, ha ezt megbeszélnénk? Mi újság a franciákkal? A franciák a 17 hónap múlva lejár a békém, és akkor a franciákkal is újra tárgyaljuk ezt a dolgot. Szóval nem tudom, hogy fogok-e platformot váltani, visszatérve a kérdésre, meglátjuk. Meglátjuk. Most hova tűnt az oroszokkal? Hát ütöm őket rendesen. Hol vannak az oroszok? Itt vannak. Igazából foglalom őket ellenállás nélkül. Séjük nincs. Hadseregük semmit nem ér. Újabb victory! Hát ez be fog esni nekik. Még nem fogadják el a követeléseimet, sok mindent nem kérek tőlük, csak nagyjából itt a keleti területeiket ide a kis új bábállamomnak, egy valak pénzt, meg az, hogy protektorátusok legyenek, meg ugye államosítom az ő épületeiket, amiket én nálam építettek annó föl. Még mikor jóba voltunk. Amúgy igen, én is úgy gondolom, hogy szerintem is jelenleg a TikTokot kell még erőltetnem. Ahhoz, hogy minél többeknek meg tudjam mutatni magának a csatornának a létezését egyáltalán. Szóval igen, de azért mondom, hogy alapból is óckodok.
a váltástól, mert akkor mindig újra be kell hangolni mindent, megint elszáll majd a hangom, megint nem tudom, hogy mi van, tehát, na, értitek? Na, akkor imába újra aranyat találtunk. Juhú! Szervusz, Vendel, szia! Boti, előre is köszi. Vendel üzeni. Ó. Na. Itt lehet, hogy a spanyolokkal is meg kellene tárgyalnom a dolgokat. Jó. Na, hölgyek, urak. Úgy döntöttem, hogy nem kapcsolom le... Jó ez a játék? Hogy ne lenne jó? Paradox gyártású játék. Na, náhogy jó. Náhogy jó játék. Szóval mindenkinek ajánlom figyelmébe a Paradox gyártású játékokat. Talán az az egyik legnehezebb gazdasági motorú játék a Paradoxnak, így a Hearts of Iron 4-ig bezárólag, talán, de kinek mi tényleg, de jó játék mindegyik. Amcsika nem volt még Feszkó? Hát dehogy nem. Még ide is, North Carolinát el is vettem már tőlük. Azóta. Most itt Kanada itt lejátsza magába a belső polgárháborúját, aztán visszatér én hozzám, hogy fizesse a lóvit rendesen. Aztán az amcsik is valahogy lassan sorra kerülnek úgy végérvényesen, hogy kicsit föl legyenek darabolva. Most Steamen akciós a játék. Az alapjáték az nem drága, az talán pár ezer forint, de hát ugye rengeteg DLC van hozzá. Ha jól emlékszem, azt hiszem 105 euró volt most így akcióban, de az a full pack a Victoria 3-ba. Ó, persze. Hát, ahogy szokták mondani, gyakorlat teszi a mestert, és én nem vagyok mester, most szólok. Tehát én azért nem vagyok. Bizo Uber, szervusz, szia! Na, hölgyek, urak, segítsetek nekem, jó? Most úgy fogom csinálni az egészet, hogy most nem kapcsolom le a streamet, hanem hagyom. Menni fog tovább. Abban segítsetek nekem, kérlek, hogy vagy a like gombot nyomogassátok, vagy beszélgessetek, vagy ilyesminál, nekem egy 5 percen muszáj vagyok szünetet tartani. Tehát én most el fogok köszönni, mintha lezárnám, én ezt majd megvágom, és akkor ugye folytatjuk tovább a streamet. Jó? Na szóval, ugye itt most a 27. résznél tartunk, szóval köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, hogy itt voltatok, hogy velem vagytok, és nagyon köszönöm a lájkokat, a mindent is, az, hogy tényleg érdeklődést mutattok a dolog iránt. Tartok egy kis szünetet, aztán visszatérek. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!